Gecibe. Ne, ez így nem jó, mert nem látszik ezért. Várjál. Kapcsol a kijelző, Dani. Várjál már. Te barbár geci. A rohadt kutya kurva, így. Ezt fényképezlek. Ezt most videózom. Léptessünk számot. Zső. Most figyeljetek. MC Gabi! MC Gabi. Hova fut? A tűt vedd le. Ne basz már szét! Hogy néz már ki? Ne basz már szét! De nem az erős. Köcsög rohadt. Most kikapcsoltad. De még figyeljetek, és beköszön, hogy hello. A kurva, beköszön. Melóad, és bassza neki, ez Samsung. Rohadt kurva anyját. Úgy mondom, hogy 8:30 van. Mennyi? 8:30 van, úgy mondom. Akkor ezt lejátsza, és neki gyú. Na mi van? Play, az első nyom. Puskázunk. Másodikat nyom meg. Második gomba play. No, leállt a diszk. Nincs csak időt hátra! Megöllek, ha nem játszod le. No disk. Ma most működni fog. Hallod, az már azt írja, hogy lohad 2 D-vel. Ez a szét velem. Hát nem játszottam el egyik MP3-as CD-met se. És most már audiót se játszik le. Azt se tudja, hogy hol van. Én, vagy a CD A játszom. CD-re játszom. Hát mi tudjuk. Gyerekek, meg kell törölni ezt a gecit. Na jó, elég. Várjál, állj meg. No disk. De nekem kell a CD belőle. Dani, Várjál. ez egy drága diszk volt, ezért pénzt Drága kaptam. diszk, várjál. Kurva anyját. Megbaszott szájba, gyere már ki, te rohadt. Minek? Nem úgy adta ki, így adta ki. Annó. Dugd be oda. 220-ba, dugd be. 220-ba bedugjuk. Így. És a legelső gombot basszad neki. Mikor ki? Már nem találom a 2. Mert el van görbítve a villásdugó. Ezzel kiadja. Hello? Opel. A CD-ben marad. A CD-n. Az a rákó volt. Gyerek. Úgy mondom neked, hogy Samsung Over Project. Ennyi. Ennyit bír. Rohadt. Igen, Szarszortáig. figyelj!